Ez a Rally Rádió. Felpörget! Üdvözlök mindenkit innen a Hungexpo területéről. A Rally Rádió adásában a következő riport alanyunk nem más, mint Répa Kata, aki egy újonnan alakult sport szurkolói klubról beszél önöknek. Kata, megalakult a Sports Fun Clubhouse, egy sportszurkolói klub, ami mindenfajta kedvezményeket tud biztosítani a résztvevői számára, legyen az eladó vagy felhasználói oldal. Kérlek, beszélj arról, hogy mit is takar ez a klub. Gyakorlatilag ez a klub tavaly decemberben egy lelkes autósportot szerető társaság ötletén alapulva született meg. Nyilván nem árulunk el titkot senkinek sem, hogyha elmondjuk azt, hogy a sportokra mostanában nagyon kevés támogatás jut, és ezen belül az autósportban meg elmondhatjuk, hogy lényegesen kevesebb. Gyakorlatilag az volt a cél, hogy az autósportot, illetve a sportolókat valamilyen módon olyan anyagi forráshoz juttassuk, amihez egyelőre nem volt lehetőség. Ezért ez az ötlet mégis nem újdonság, egy vásárlói klub alapján működő társaság ötletét hívta életre. Az az alapja, hogy nyilván tagjai lehetnek a sportolók, sportegyesületek, illetve minden olyan állampolgár, aki szereti a sportokat, és valamilyen módon hozzá szeretne járulni ahhoz, hogy kedvenceiket minél többet láthassa verseny közben, illetve az eredményeiket örülhessen. Így azok a cégek, akik támogatóként bekerülnek ebbe a klubba, nyilván egy újabb vásárlói kört kapnak, egy tágabb vásárlói kört, akik egymás között kedvezményesen vásárolhatnak. De a cél a sportok támogatása, menet közben, tehát az év közben is bizonyos autósport, illetve más sportokat űző versenyzők, egyesületek juthatnak ilyen támogatáshoz, amik ezekből az anyagi forrásokból bevételként keletkeznek. Elmondhatjuk, hogy egyre több nagy támogatókat üdvözölhetünk a körben. Egyelőre az Unicredit, illetve a Vodafone az, aki mellénk állt. Az Unicredit bank a banki hátteret adja a társaságnak, illetve a Vodafone-nál kedvezményes percdíjakkal, illetve a tagok egymás között ingyen beszélhetnek egymással, ami azt gondolom, hogy nagyon nagy kedvezmény, de ez még csak a kezdet. Számtalan újabb és újabb kezdeményezés az, ami kedvezmény, de ez még csak a kezdet. Számtalan újabb és újabb kezdeményezés az, ami jelentkezik nálunk, és úgy gondolom, hogy a határa csillagos ég. Van még egy olyan újdonság, ami szintén a napokban került aláírásra. A ticket.hu oldalon értesülhetnek az érdeklődők erről a kedvezményről. Akik a sport rendezvényekre kívánnak ellátogatni, kedvezményesen juthatnak a jegyekhez, és mindezt SMS-ben meg is rendelhetik. Eddig a ticket.hu csak koncertekkel foglalkozott, de most már a sport rendezvények mögé is állt, és azt gondoljuk, hogy természetesen nem csak az autósport, hanem más szakágak, illetve más sportegyesületek is ugyanúgy mellénk állnak, és meglátják ebben a lehetőséget, illetve a jövőt, hogy azt gondolom, hogy tényleg, ahogy az előbb mondtam, határa a csillagos ég, és nagyon-nagyon-nagyon jó kezdeményezéseknek lehetünk tanulni, és én mindenkit arra buzdítok, hogy legyen tagja ennek a klubnak, hiszen saját magának is rengeteg kedvezményhez juthat, illetve a sport az, ami a legfontosabb, olyan juttatásokhoz juttathatja azokat a sportolókat, akiket kedvel, amit más módon nem szerezhetnénk meg. Köszönöm szépen! Tehát mindenki, aki szereti a sportot, beléphet ebbe a kedvezményeket biztosító klubrendszerbe, és innentől kezdve ő is, illetve az általa preferált sportágak is csak jól járhatnak. Vissza kettő padló. Rally Rádió.